Érezted már, hogy az életed lehetne másképp is, de úgy tűnik, hogy az univerzum egyszerűen nem reagál a kívánságaidra. Pontosan tudom, hogy mit érez. Sokan éveket töltenek azzal, hogy megpróbálják megvalósítani az álmaikat, vizualizációkat gyakorolnak, megerősítéseket tesznek, és mégis úgy tűnik, semmi sem változik. És tudod miért? Mert nem tudják, hogyan kell megfelelően beszélni az univerzummal. Ma megosztom veled az egyik leghatásosabb titkot, amelyet Neville Goddard tanított, egy mester, aki forradalmasította a manifestációról és a valóság megteremtéséről alkotott elképzeléseinket. Amit itt felfedezel, az nem csak egy újabb technika, hanem a kulcs, amely megnyitja az univerzummal való közvetlen és hatékony kommunikáció ajtaját. Csukd be a szemed egy pillanatra. Vegyen egy mély lélegzetet. Képzeld el, hogy most fogsz felfedezni valamit, ami teljesen megváltoztatja a megnyilvánulásod módját. Mert amikor megtanulsz a megfelelő módon beszélni az univerzummal, igazi varázslat történik. Amit a legtöbb ember nem vesz észre, az az, hogy az univerzum olyan, mint egy tükör, nem arra reagál, amit mondasz, hanem arra, ami vagy. És pontosan ez az, amit Neville Goddard tanított nekünk. Ő fedezte fel, hogy a titok nem a kérésben rejlik, hanem abban, hogy feltételezzük a teljesített kívánság állapotát. Gondolj bele, hányszor kértél már valamit az univerzumtól a hiányérzetedből kiindulva. A szükségből. A kétségbeesésből. Ez olyan, mintha elmennél egy étterembe és könyörögnél ételért, ennek nincs értelme, ugye? Az étteremben egyszerűen leadod a rendelésedet, bízva abban, hogy gondoskodni fognak róla. Az igazság az, hogy már megvan mindened, amit akarsz. Igen, jól hallottad. Minden, amit szeretnél, már létezik a lehetőség állapotában, és csak arra vár, hogy felvegye a megfelelő tudatosságot, hogy megnyilvánuljon. Neville azt tanította nekünk, hogy a képzelet teremti meg a valóságot. De nem akármilyen képzelet, olyan képzeletnek kell lennie, amelyet átítat a valóság érzése. Amikor az univerzumhoz beszélsz, nem szabad, hogy a akarom, szükségem van, vagy meg fogom kapni helyről jöjjön. A vagyok, van, tapasztalom helyéről kell beszélned. Hadd osszam meg veletek valami erőteljes dolgot, az univerzum nem érti az időt. Számára nincs múlt, jelen vagy jövő. Csak a most létezik. Amikor tehát úgy beszélsz az univerzummal a vágyaidról, mintha azok már valóság lennének, akkor a frekvenciádat arra a valóságra hangolod, amit meg akarsz teremteni. Olyan ez, mint a rádió hangolása, a megfelelő frekvencián kell lent, hogy halld a kívánt állomást. Ugyanígy a megvalósult vágyad frekvenciáján kell lent ahhoz, hogy manifestáld azt. Neville ezt úgy nevezte, hogy a végből élni. Olyan ez, mintha másodszor néznél meg egy filmet, már ismered a végét, így teljes bizalommal és nyugalommal nézed meg. Így kell élned az életedet, a beteljesült vágy állapotából. De itt van a titok, ami mindent megváltoztat, érzni kell a beteljesült vágyad valóságát. Nem elég elképzelni vagy megerősíteni, el kell merülnöd abban az érzésben, hogy már megvan, amit szeretnél. Az érzelem az, ami életre kelti a képzeletedet. Amikor este az ágyban fekszel, ne kérj valamit az univerzumtól, köszönd meg neki, mintha már megkaptad volna. Amikor reggel felébredsz, ne vizualizáld a céljaidat, éljél úgy, mintha azok már a valóságod lennének. Ez az a nyelv, amelyet az univerzum megért. Ne feledd, nem próbálod meggyőzni az univerzumot, hogy adjon neked valamit. Egyszerűen csak összehangolod a tudatodat azzal, ami már isteni jogon a tiéd. Olyan ez, mint a termosztát beállítása, nem könyörögsz, hogy a szoba melegebb legyen, egyszerűen csak beállítod a kívánt hőmérsékletet, és megbízol a rendszerben, hogy elvégzi a dolgát. A varázslat akkor történik, amikor abba hagyod a próbálkozást, és elkezdesz lenni. Amikor abba hagyod a kérést, és elkezdesz köszönetet mondani. Amikor abba hagyod a várakozást, és elkezdesz úgy élni, mintha a kívánságaid már valóság lennének. Sokkal hatalmasabb vagy, mint gondolnád. Te vagy a valóságot teremtője.
És most, hogy már tudod, hogyan kell helyesen beszélni az univerzummal, itt az ideje, hogy tudatosan elkezd megteremteni azt az életet, amit megérdemelsz. Kezd el még ma. Most rögtön. Vedd fel a megvalósult vágyad állapotát. Beszélj az univerzumhoz az erő és a bizonyossága helyéről. És figyeld, ahogy a varázslat elkezd megnyilvánulni az életedben. Mert amikor helyesen beszélsz az univerzumhoz, nincsenek határai annak, amit megteremthetsz. A kérdés csak az, készen állsz-e arra, hogy átvedd a hatalmadat, mint valóságot tudatos teremtője. Szeretném, ha most tényleg megértenétek valami mélyrehatót, a tudatosságotok az egyetlen létező valóság. Minden, amit látsz, minden, amit megtapasztalsz, minden, amit az életedben megnyilvánulsz, a tudatállapotod közvetlen tükörképe. Gondolkodj el ezen egy pillanatra, észrevetted már, hogy két ember élhet ugyanabban a helyzetben, és mégis teljesen különböző tapasztalatokkal rendelkezik. Ez azért van, mert a valóság nem az, ami kívül történik, hanem ami benned történik. Neville Goddard egy alapvető igazságot tanított nekünk, a külvilág a belső világot tükre. Nem pedig fordítva. Nem változtathatod meg a valóságodat azzal, hogy megpróbálod megváltoztatni a külső körülményeket. A valóságodat a belső érzékelésed megváltoztatásával változtatod meg. Végezzünk most egy gyakorlati gyakorlatot. Csukd be a szemed egy pillanatra. Lélegezzen mélyeket. Most képzelj el valamit, amire mélyen vágysz. Ez lehet egy új ház, egy romantikus kapcsolat, egy előléptetés a munkahelyeden, bármi, ami fontos számodra. De ne csak képzeld el, érzze meg. Hogyan éreznéd magad ebben a házban? Milyen érzés minden reggel a szerelmed mellett ébredni? Milyen érzés, hogy elismerik és megbecsülik a munkádat? Engedje meg magának, hogy teljesen elmerüljön ebben az érzésben. Figyelje meg, hogyan reagál a teste. Figyelje meg, hogyan változik a légzése. Vegye észre, hogyan jelenik meg az arcán egy természetes mosoly. Ez a tudatosságod ereje működés közben. Tudtad, hogy Thomas Edison több ezerszer vizualizálta elméjében a villanykörtét, mielőtt megalkotta az elsőt, amely valóban világított. Walt Disney már jóval az első kőletétel előtt minden részletében elképzelte a vidámparkját. Megértették, hogy a tudatosság megelőzi a megnyilvánulást. Az univerzum nem arra reagál, amit akarsz, arra reagál, ami vagyok. Amikor megváltoztatod a tudatállapotodat, az univerzumnak nincs más választása, mint hogy ezt a változást visszatükrözze neked. Ez egy olyan pontos törvény, mint a gravitáció. Gondolj valakire, aki elért valamit, amit szeretnél. Hogyan viselkedik ez a személy? Hogyan beszél? Hogyan viselkedik? Ők nem csinálnak valami mást, mint te, egyszerűen csak más tudatállapotot vettek fel. Íme egy erőteljes kérdés, amin elgondolkodhatsz, ha már megvalósítottad volna a vágyadat, hogyan viselkednél ma? Hogyan ébrednél fel reggel? Hogyan beszélnél az életedről? Hogyan öltözködnél? Hogyan bánnál a körülötted lévő emberekkel? Mert látod, ha már megvalósult benned, a tudatodban, a kívánságod, akkor a mindennapi viselkedésednek ezt kellene tükröznie. Nem kiálthatsz bőségért, miközben hiányosan cselekszel. Nem kívánhatsz szeretetet, miközben neheztelést ápolsz. Nem vonzhatod a sikert, miközben áldozatként viselkedsz. A jó hír az, hogy most megváltoztathatod a tudatállapotodat. Nem kell várnod semmire vagy senkire. A tudatosságod a teremtő erőd, és mindig rendelkezésedre áll. Tehát mostantól kezdve kezdj el a megvalósult vágyaidból élni. Nem számít, mit látnak a fizikai szemeid, maradj hű az új tudatosságodhoz. Mert amikor belülről megváltozol, az univerzumnak nincs más választása, mint hogy kívülről is megváltozzon. Ne feledd, nem próbálsz meg valamit megtörténté tenni. Engeded, hogy megtörténjen azáltal, hogy megváltoztatod a tudatállapotodat. Olyan ez, mintha egy kapcsolót kattintanál, a fénynek nem kell erőfeszítéseket tennie ahhoz, hogy világítson, egyszerűen csak világít, mert a kapcsolót kattintottad.
Most pedig szeretnék beszélni valami teljesen alapvető dologról a vágyaid megnyilvánulásában, az érzelmek erejéről. Ismered azt az érzést, amit akkor érzel, amikor igazán boldog vagy? Azt a melegséget a mellkasodban, azt a spontán mosolyt, azt a könnyedséget a testedben. Pontosan ez az érzelmi energia az, ami a vágyaidat valósággá változtatja. Sokan órákig vizualizálják a céljaikat, de elfelejtik a legfontosabb összetevőt, az érzelmeket. Olyan ez, mintha élesztő nélkül próbálnál süteményt sütni, kívülről szépnek tűnhet, de nem fog megkelni. Hadd magyarázzam el a különbséget. Ha egyszerűen csak vizualizálsz például egy új házat, az olyan, mintha hang nélkül néznél egy filmet. Látja a képeket, de valami lényeges hiányzik. Amikor azonban érzelmeket adsz a vizualizációdhoz, amikor valóban érzed a kulcsok átvételének örömét, az izgalmat, amikor először kinyitod az ajtót, a hálát, hogy saját térrel rendelkezel, akkor teljes erővel teremtesz. Csináljunk most együtt egy gyakorlatot. Csukd be a szemed, és gondolj életed egyik legboldogabb pillanatára. Ez lehet egy gyermek születése, egy esküvő, egy fontos eredmény, bármilyen pillanat, amely örömtől eláradtál. Most élje át újra azt a pillanatot. Érezd, ahogy az érzés újra átjárja a testedet. Figyeld meg, hogyan gyorsul fel egy kicsit a szíved, hogyan változik meg a légzésed, hogyan jelenik meg az arcodon egy természetes mosoly. Ez a megnyilvánulás energiája. Az az erő, amely az álmokat valósággá változtatja. A titok, ugyanezt az érzelmi energiát használhatod arra, hogy bármit manifestálj, amit csak akarsz. Olyan ez, mintha egy rádiót hangolnál a megfelelő frekvenciára, amikor a kívánságod érzelmét teljesülve tartod, az energiádat a megteremteni kívánt valóságra hangolod. De hogyan tudod ezt az érzelmet napi szinten magasan tartani? Egyszerű, érzelmi horgonyokat kell létrehoznod. Például minden alkalommal, amikor reggelizel, érezd hálát. Amikor zuhanyzol, érezd a bőséget. Amikor munkába vezetsz, érezd a beteljesülést. Ezek a valódi érzelmekkel teli pillanatok kommunikálnak az univerzummal. Nem a szavaid, nem a gondolataid, az érzéseid teremtik meg a valóságodat. Gondolj egy karácsonyt váró gyermekre. Nem csak elképzeli az ajándékokat, érzi az örömöt, a várakozást, a karácsony reggeli izgalmat. És tudod, mi történik? A karácsony mindig eljön. Így működik a manifestáció. Mostantól kezdve már nem elég, ha csak vizualizálod a céljaidat. Érezni kell a céljaidat. Úgy kell élned, mintha már valósággá váltak volna. Ezt a pozitív érzést kell végigvinned a napod minden pillanatában. És tudod, mi a legjobb része? Minél többet gyakorolod ezeket a pozitív érzelmeket, annál természetesebbé válik. Olyan ez, mint egy izom, minél többet gyakorolod, annál erősebb lesz. Ezért szeretném, ha most elgondolkodnál, mi az az érzelem, amit életed minden napján érezni szeretnél. Az öröm? Hála? A bőséget? A szeretetet? Válassza ki a domináns érzelmet, és kezdje el tudatosan ápolni. Mert amikor megváltoztatod az érzelmi frekvenciádat, megváltoztatod a valóságodat. Ez egy olyan pontos egyetemes törvény, mint a gravitáció. És most már megvan a hatalmad, hogy ezt a törvényt a saját érdekedben használd. Ne feledd, érzelmi lény vagy egy érzelmi univerzumban. Az érzéseid a legerősebb kreatív eszközöd. Használd őket bölcsen, használd tudatosan, és nézd, ahogy a varázslat megtörténik az életedben. Mától kezdve ne csak megfigyelője légy az életnek, légy tudatos teremtője az érzelmeid erejével. Mert amikor mélyen érzel, az univerzum bőségesen válaszol. Van benned egy hihetetlenül erős eszköz, amely bármilyen vágyat valósággá tud változtatni. Ez a tudatalattid, a lehetőségek végtelen mezeje, amely igazságként fogad el mindent, amivel meggyőződéssel táplálod. Képzeld el a tudatalattidat egy termékeny kertnek. Minden gondolat, minden érzelem, amit elültetsz benne, növekszik és szaporodik.
És a leghatásosabb idő, amikor elültetheted ezeket a magokat, közvetlenül elalvás előtt van. Tudod miért? Mert az ébrenlét és az alvás közötti pillanatokban, az úgynevezett hipnagógiai állapotban a tudatos elme gátjai feloldódnak. Olyan, mintha közvetlen hozzáférést kapnál a belső parancsnoki központodhoz. Ebben a varázslatos pillanatban képes vagy átprogramozni az egész valóságodat. Hadd osszam meg veled valami rendkívüli dolgot. Mária, egyik követőnk évek óta pénzügyi nehézségekkel küzdött. Minden este, elalvás előtt elkezdte mentálisan ismételgetni, jólétben vagyok. A pénz könnyen áramlik hozzám. Bőségben élek. Nem csak ismételgette, érzte e szavak igazságát. Kevesebb mint 3 hónap alatt lehetőségek sora jelent meg az életében. Egy régi projektet jóváhagytak, megjelent egy váratlan ügyfél, és a jövedelme megduplázódott. Miért? Mert beprogramozta a tudatalattiát, hogy a bőséget természetes állapotként ismerje fel. A tudatalatti nem tesz különbséget valós és képzeletbeli között. Számára minden valóságos. Ha lefekvés előtt pozitív képekkel és érzésekkel táplálod a tudatalattidat, az egész éjszaka azon dolgozik, hogy manifestálja ezt az új valóságot. Megtanítok neked egy erőteljes gyakorlatot. Ma este, amikor az ágyban fekszel, kezd el halkan ismételgetni az új valóságodat. De nem üres megerősítésként, abszolút igazságként, amit már élsz. Ha egészséget akarsz, érezd az életerőt tested minden sejtjében. Ha jólétre vágysz, érezd, ahogy a bőség beáramlik az életedbe. Ha szeretetre vágysz, érezd, hogy a szívedet elárasztja a szeretet. Ismételd ezt halkan, minden egyes szót igazságnak érezve, amíg el nem alszol. A tudatalattit fáradhatatlanul azon fog dolgozni, hogy külső valóságodat ehhez az új belső programhoz igazítsa. Most képzeld el egy pillanatra, ha teljes bizonyossággal tudnád, hogy minden, amit elalvás előtt ismételgetsz magadban, valóra válik, mit mondanál? Milyen igazságot ültetnél a mentális kertedbe? Gondolkodj el rajta, mert ez nem hipotetikus kérdés. Ez pontosan így működik. A tudatalattid olyan, mint egy dzsinn, aki a parancsaidra vár. És minden este egy új lehetőség, hogy sikerre programozd. Nem kell küzdened ellene, nem kell erőltetned. Csak tápláld a tudatalattidat képekkel arról, hogy mi akarsz lenni, mit akarsz birtokolni és hogyan akarsz élni. Tedd ezt hittel, meggyőződéssel, azzal a bizonyossággal, hogy miközben alszol, egy nagyobb erő dolgozik azon, hogy vágyaid megvalósuljanak. Ne feledd, a tudatalattid a végtelenség kapuja. Ezen keresztül kapcsolódsz az univerzális erőhöz, amely mindent megteremt. Használd ezt az erőt bölcsen, használd tudatosan, és figyeld, hogyan alakul át az életed. A mai naptól kezdve tegyél minden estét a tudatos programozás szent pillanatává. Feküdj le azzal a bizonyossággal, hogy az univerzum összeesküvést esző a kedvedért, és ébredj fel készen arra, hogy befogadd az áldásokat, amelyeket a tudatalattidba ültettél. Mert ha megtanulod használni a tudatalattid erejét, nincs határa annak, amit megteremthetsz. A kérdés csak az, készen állsz-e arra, hogy átvedd az irányítást a mentális programozásod felett, és megteremtsd álmaid életét. Ma egy mély igazságot szeretnék megosztani veletek, amit Neville Goddard tanított nekünk, a képzelet maga Isten működés közben. Gondolkodjatok el ezen egy pillanatra. Minden, ami a világon létezik, először egy képként kezdődött valakinek az elméjében. A telefont, amit ma használsz, először valaki elképzelte. Az autó, amit vezetsz, a ház, amiben élsz, még a ruhák is, amiket viselsz, minden mentális képként kezdődött, mielőtt valósággá vált volna. De itt van a titok, amivel kevesen vannak tisztában, a képzeleted nem csak egy fantázia, ez egy valódi kreatív erő. Ez az a kapu, amelyen keresztül a vágyaidat fizikai valósággá teszed. Amikor folyamatosan elképzelsz valamit, szó szerint formálod a jövődet. Olyan ez, mint egy szobrász, aki a remekművén dolgozik. Minden gondolat, minden mentális kép egy ecsetvonás a valóságod vásznán.
De van egy döntő különbség a passzív és az aktív képzelet között. A passzív képzelet az, amikor cél nélkül álmodozol, hagyod, hogy az elméd elkalandozzon. Olyan, mintha tévét néznél, látod a képeket, de nem vagy igazán benne. Az aktív képzelet viszont az, amikor tudatosan teremted és irányítod a képeket az elmédben. Ez az, amikor átveszed az életed filmjének rendezői szerepét. Ez az aktív képzelet az, amelynek megvan az ereje, hogy átalakítsa a valóságodat. Csináljunk most egy erőteljes gyakorlatot. Csukd be a szemed. Képzeld el, hogy holnap reggel álmodott valóságodban ébredsz. De ne nézd ezt a jelenetet nézőként, éld ezt a jelenetet. Érezd az ágyad kényelmét. Hallgasd a körülötted lévő hangokat. Lélegezd be a friss reggeli levegőt. Érezd, ahogy a hála betölti a szívedet. Hogyan néz ki a hálószobád ebben a valóságban? Mit látsz, amikor elhúzod a függönyt? Mit érzel, amikor elkezded a napodat? Ez az a titok, amit sokan nem vesznek észre, nem elég úgy vizualizálni, mintha egy filmet néznél. Lenned kell a jelenetben. Éreznie kell az illatokat, hallania a hangokat, megérintenie a textúrákat. Minél több érzékszervet vonsz be, annál nagyobb lesz a képzeleted ereje. Tudod, miért működik ez? Mert az agyad nem tesz különbséget a valós és az élénken elképzelt élmény között. Amikor elképzelsz valamit az összes érzékszervi részlettel együtt, az agyad új idegi mintákat kezd létrehozni, mintha az már valóságos lenne. Így edzenek az olimpiai sportolók, nem csak fizikailag gyakorolnak, hanem minden mozdulatot élénk részletességgel vizualizálnak. A nagy vezetők így valósítják meg a vízióikat, olyan tisztán látják azokat az elméjükben, hogy lehetetlenné válik, hogy ne valósítsák meg őket. A képzeleted a legerősebb kreatív eszközöd. Ez a személyes szupererőd. Ez az az ecset, amellyel a valóságodat feszt. Használd tudatosan, erőteljesen, céltudatosan. A mai naptól kezdve kötelezd el magad. Minden nap szenteljen időt arra, hogy aktívan elképzelje az ideális életét. Ne csak álmodozz, éljél a képzeletedben az életet, amit szeretnél megteremteni. Ne feledd, minden nagyszerű eredmény, minden jelentős átalakulás, minden csodaképként kezdődött valakinek az elméjében. És most rajtad a sor. Ugyanez a teremtő erő van benned. A képzeleted a kapu minden lehetőséghez. Ez az a hely, ahol a csodák kezdődnek. Itt születik meg az új valóságod. Használd bölcsen ezt a szent erőt, használd meggyőződéssel, és figyeld, ahogy az univerzum összeesküszik, hogy mentális képeidet fizikai valósággá alakítsa. Mert ha megtanulod helyesen használni a képzeletedet, nincs határa annak, amit meg tudsz teremteni. A kérdés csak az, melyik valóságot választod ma, hogy elképzeld. Elérkeztünk beszélgetésünk legfontosabb pillanatához. És szeretném, ha tényleg megértenél valami rendkívüli dolgot, minden, amire vágysz, amiről álmodsz és amire törekszel, már létezik a lehetőségek végtelen mezején. Ezt nem neked kell megteremtened, ezt csak feltételezned kell. Ahogy Neville Goddard tanította, már most is az vagy, ami lenni akarsz, csak fel kell vállalnod ezt az állapotot. Gondoljatok erre egy pillanatra. Nem kell harcolnod, erőltetned vagy könyörögnöd azért, amit akarsz. Csak rá kell ébredned arra, hogy ki is vagy valójában. Ma felfedezted a hatalmát annak, hogy helyesen beszélsz az univerzumhoz. Megtanultad, hogy a tudatosságod az egyetlen valóság. Rájöttél, hogy az érzelmeid azok az energiák, amelyek manifestálják a vágyaidat. Felfedezted, hogyan használhatod a tudatalattidat a teremtés erőteljes erejeként. És ami a legfontosabb, ráébredtél képzeleted végtelen erejére. De a tudás tettek nélkül olyan, mint egy el nem ültetett mag. Ezért szeretnék egy különleges meghívást intézni hozzád, a következő héten minden nap nézd meg ezt a videót. Szívj magadba minden szót, gyakorolj minden technikát, élj meg minden tanítást. Mert látod, nem véletlenül vagy itt. Azért vonz ez a tudás, mert eljött az időd, hogy ráébredj a valódi erődre.
Eljött az idő, hogy elfoglaljátok a helyeteket, mint valóságotok tudatos teremtője. Ugyanaz az erő lakozik benned, ami a csillagokat mozgatja, ami a virágokat növeszti, ami a szívedet dobogtatja. Sokkal több vagy, mint amennyire gondolsz. Egy isteni lény vagy, aki emberi tapasztalatokkal rendelkezik. A mai naptól kezdve vállaljátok fel a hatalmatokat. Beszéljetek az univerzumhoz a bizonyosság nyelvén. Élj a megvalósult vágyad helyéről. Érezd új valóságod érzelmeit. Használd a tudatalattidat szövetségesedként. És engedd, hogy a képzeleted legyen a kapu minden álmodhoz. Ne feledd, minden benned kezdődik. Minden gondolat, amit gondolsz, minden érzelem, amit érzel, minden kép, amit az elmédben tartasz, ebben a pillanatban alakítja a valóságodat. Megvan a hatalmad, hogy megváltoztasd az életed. Nem holnap, nem akkor, amikor készen állsz, nem akkor, amikor a körülmények tökéletesek lesznek, hanem most. Ez a te pillanatod. Ez a te időd. És amikor ezt a videót bezárod, és visszatérsz a napodba, hordozd magadban ezt az igazságot, te vagy a valóságot teremtője. Mérhetetlenül erős vagy. És minden, amit akarsz, már a tiéd a lehetőségek végtelen mezején. A kérdés csak az, készen állsz-e arra, hogy átvedd ezt a hatalmat, és megteremtsd azt a rendkívüli életet, amit megérdemelsz. A döntés a tiéd. A hatalom a tiéd. És a pillanat most van. Köszönöm, hogy ma itt vagy velem. Manifestálódjatok tovább, növekedjetek, ragyogjatok tovább. Mert a világnak szüksége van a fényetekre. A következő videóig, és ne feledjétek, tiszta varázslat vagytok emberi formában. Használjátok bölcsen az erőtöket.